Boldog asszonyod szól hozzád, uram. Kezemben van kis oltárka, nyakamban van kőolvasó. Környülöttem fűország népe, szent szíved szomorítója. Hitetlen lett magyar néped, süket a jóra, eleven a bűnre. Nem hiszik, nem szeretik itt most a jó Istent. De föltekintek magos mennybe, és nyitva lőn mennyországnak ajtaja. Onnan hull kegyelemnek könnye, áldó jóság fénye a tiéd. Örökkön dicső, édes uram. Adat óta keresem. Miért nem szólt kedd? Késik a nagy vadász. Kent siet csak kifele. A gyűnnek az adósságai. Ide néz. Mi az? Galambér királyé. Itt őrizte. Menjünk inkább. Itt meglátnak. Új őrzőt kell találni. Miért kínod állandóan? Ez olyannak jár, aki az országé ural, de a hatalmat nem szereti. Nem akarom tudni. Na, induljunk, mert megfagsz. Kent fagyott fóna meg, ha nem vág eszembe ez a halom. Messzívül virítunk, mint a kikirics. Ajándékul a török. Odért, a Duna alatt bitangolom. Csak a zsombékosan lennék már otthon, a názasban. De arra jányom. Hát merre? A templom felé, amarra. Jaj Istenem, mit látna a megös? Még semmit, de ott majd megizeni a nagyhalom. Megizeni, meg hát. Menjünk vissza rád, ott legalább nem lehet rád senki. Emberek tőle, nem maradhatsz magad. Jaj Istenem,
Megvan! Fogod! Fogod! Aranyád! A nyakád, te! Itt van! Gyere csak, gyere! Megvaj, és madarak! Nem halunk már éhen! Lelka! Hűtetkő lett volna madár ijesztőnek tenned, de jár. Mostantól csak bukrot lát benned. Te akartad, hogy elő legyek. De nem így. Rendesen. Parancsolattal. Ugyan már! Kend a katona, nem mi? Ne látod. Amint az atyákhoz érünk, téd a parancsolat. Én meg végre tanítani fogok. Nem úgy, amíg uradalomra nem lelünk, addig a tanút fejvezet. Nincs a pellát. Jó, de csak addig. Aztán tanítok. És Isten segedelmével által viszem az ifjakat ezen a pusztaságon. Úgy van. Elébet hozom mindeneket, amiket a zsenge kezek leírhatnak. Zsenge kezek? Ha nem megy ki az inamsodra, még most is nyögné a török. De Becse fiambú, akkor is katonát faragok. Neki meg bírni kell, ha addig él is. Na, baránc! Várjál te meg, már mindjárt odaérünk. A klastromban meg lesz elég szárnyas, bőven. Meg lúdtól. Szép fehér lúdtól. Azt mondta a vén török. A szél megfújja. Valaki van a közelbe. Na, mi a fene ez? Ez a Deák temploma! Ez volt, amíg a török a nyakára nem hágott. Na, menjünk. Te vagy az őrző kuma? Aki őrzi, az nem eszi. Nem eszi. Az gyerünk, nem. Deák! Nem, az nem lehet eszi. Ott még valaki. Ahova egyszer Isten árnyék esett, ott mindig templom áll. Sose hagynák ott a templomukat, meg a könyveket. Sose! Ott lesznek ők! Ott! Ékám, ne bávadj! Csak az egy eleven alfabétum vezet mívelt hazába. Hónap már a Becse fújja nékünk. Elég volt a fakéregbű. Látod, uram, egy se nagyobb a fűszálnál. Mégis, mint máshol keresi a reményt. Vakon bolyongnak. Pedig tudván tudják, nincsen kire tekinteni, te kívüled másra. Te jó ér. Hát akkor itthon lennénk, öcsém uram. Csuhások! Hey! Humatok! Halleluja! Múltkor itt visszhangzottak a lépteim. A múltkor még lovon ültem. Hogy pusztul el ez az egész világot, te hol? Ne átkozz, te! Itt valami borzalmas történt. A gyertyák nyoma is eltűnt. Ez a mencsvá, de! Ha? Hatalmas bútorattal! Nagy gyertyá! Sehol egy lélek. Sehol egy sír. Se szárnyasok. Hey, ho! Szárjon rátok a hollat! Elég!
Hát, hogy nem az atyák oltalma várt, az biztos. Ha mire való ez? Hát ennél még egy szárkup is többet érne. Egy gúnyhó kéne legalább. Nincs tovább. Add ki a parancsot, deák. Várnak az enyémek. Menjünk. Itt egy megyfajma zsámoly volt. Teli volt pingálva régi jelekkel. Meg csillagokkal. Annak most jó parazsa lönne. Szent hely, te! Adj ura a meleget, vártam én már eleget, az anyja. Együnk. Deák, huna parancs. Milyen parancs? A tízhön. Legye fene. Kánya bűrit, ne gyalást, pokorra mész, te kanász. Ez templom, te! Fagyott föld! Isten háza mindenképp. Csak itt meg levegő a teteje. Akkor most ki parancsol? Akinek esze van, igaz, de? Jó, igazad van. Jó, bizony. Odafagyott már a segőn partja. Mindent mondani kő. Különben szétszórodunk, mint egy marék köles. A törökné, még tudtátok, hogy köl? Te, ha nincsenek sírok, akkor még biztosan élhetnek valahol. Bács. Bács. A bácsi várban vannak, vagy sem. Igazad van, ott vannak. A könyveket is magukkal vihették. Várj, előbb összeszedjük az asszonyt meg a gyereket. Ha nem mondják a sztambuli foglyok, akkor is tudom, hogy várnak. Itt érzem. Akkor úgy is van. Ecsém, te még sose mondtad. Még hagytad el az atyákat? Nem hagytam el őket. El kellett mennem. Pedig engem befogadtak. Egy bújdosú sihedert, egy senkit. Kezdetben a ténytát kevertem, meg kacskaringókat poroztam. Később beleszerettem a díszítésekbe. Amihez az atyák nyúltak, az mind olyan kecses volt, békességes. Jól esett a formákat követni. A kezem az mind könnyebb és könnyebb lett. Bőrkötési könyvek vettek körül. Pergamenek, mécsesek, domborművek. Úgy éltem itt, mint a Mennyországban. Ezért kellett elmennem. Ezért lettél katona? Ha bolond vagy. Megijedtem, hogy beleragadok a jóba. De a rabságban sem a szenvedés éltetett. Hanem az atyákra gondoltam. A gyújtó se. Az áhítatos imákra. A tesorod van, deák. Hallom. Azt mondták, majd a szenvedés. De ha úgy volna, akkor most nem itt lennénk. Vagy ha legalább gumó lenne. Mennyi csicsóka volt itt régen. Én már több havat akkor se eszek. Egy alul. Bár csak enni. Akkor csapjunk bele. Erdeg vinni. Ne így! Oldalvást! Én dolgom! De én meg tudom! Ne kapard a világ röngyit, fészemű! Jó faszi, de nem más. A nyelvet hűtött, szóga! Most vajon a vélyes világ. Nem hallod? Ez nem bise! A fajtádat, aki találtatta! Te jó ér. Mit csinálok? Csak amit kell, legalább lenyugszik. Édes jó Istenem, szóval jutottam. Elő vagy, ne gatyázz. Ez az átok. Az átok miatt van. A padrú beszélsz? Nem. Nem akarok. Te várj. Nem veszem a számra. Az ő hajtása vagy? Már nem. Megtagadtam. Az ősödet.
tett? A gonosz útján járt. Isten bocsássa meg neki. Én nem tudom. Pedig papok neveltje vagy. Akkor mi parancsol? Ne papok neveltje, te szamár furgája. Én sem vagyok állat. Igaz, hogy az apám adott lesz, mint egy barot. De titeket meg én esetleg, he? Te? Krisztus meg a lábukat mosta. Az ilyeneknek. Ő itt volt. Krisztus képe itt volt. Akármerre mentem, mindig rám nézett. Vigyázott rám. Amikor féltem, mindig idejöttem. Az atyák is féltek. A püspök tű, az inkvizítor tű. Lehet, hogy tűlem is. De a tízedet meg nem féltek elvenni. Magad adtál volna közösbe, mi? Mi? Te miből adtál? Nem abból, amit én izzadtam, he? Lőlelká! Egy katona? A közösbe? Ezt adta? A többit meg a köll a pofádra vésem, te szadevő. És ez? Ha? Mi ez? Szerinted mi ez? Mi az, öcsi? Szenvedésünk története. A közösbe. Hogy legyen valami, ami segít rajtunk. De mi az? Dal. A rabságba rúgtam. Én meg azt hittem, hogy kapcán gyugdosó. Énekezd te. Dal. Ha nem is éppen templomba való. Dal. Na fene. Sose danótad. Süketek nótája. Jó hangzik. Ez megmarad. Ez megmarad akkor is, ha nincs ki danója. Mi a fenének? A szélnek? A szellemnek. Ejha. Szellemek. Itt. Hú. A monyókot is látták erre felé. Hogy innél a jó fene? Lered, Szögi. Vannak jó szellemek is. Mi? Az éjszakai rúdvért? Itt vannak. Hú. Mit kelepősz? Hát nem látjátok? Ott a jövőnk. Miről gegősz? A titkos tudásról. Ott van a cirkalmakban. Bennük van minden. Keresztjén hitünk. Királyunk. Meg az ősök titka. De mi az? Hát... Nem tudom. Nem tudom. Az atyák nekem se árulták el. De megfejtem. Ad az Isten nekem is három próbát. Kőtű remész. Meg a rongyogtunk. A lélekti. Mert a lélek tesz legelébb. Te ezt a tűzés, mi? Nem értitek. A lélek szüli a szót. A szó pedig a tettet. Tehát a lélek az első. Te vagy az első. Parancs kell, öcsém. Parancs! Hát nem emlékszik Kent a törökni, mivel számolánk? Pallírozott, nemes lelki ifjakkal, akik fölemelik majd szegény hazánkat. Ha kell, újra és újra. Most katonák köllenek. Akik előbb tesznek, aztán vakaróznak. Karddal a kezükben. Hát nem lássa Kent! Éhol a bőre hard tudása! Hát nem érted? 12 éve még csuhások éltek itt, most meg egy dögön osztozunk. Én már egész ropogó se. Tudod, mi bámul a jó ember, amikor átvágják a torkát? Mert akkor gyűr rá, hogy a békért legelébb a gonosz szűvivekő állítana a tört. Ezért ne szólj, csak is! Az Isten fáját, ezért az értetlenségi kőnekünk mindig mindent előrű kezdenünk. A fenét! Azért, mert fogy a bátor ember azért. Mert nincs, aki megadja az árát. Mi lehetvenkedjünk? Annyi a török, mint a nyű. Mi a jó Istennek váltottuk ki ezt a barmot. Miért? Hogy ne kardon műveld a veteményest.
De ugatsz! Aki a csaurok seggibük is elátszottál? Élni kellett valahogy. Valahogy. De halni érte nem mersz, mi? Dindur, az a kendóg, a katona uram. Fúd el inkább azt a hollósat, mert agyon csapom ezt a... Na ugye, hogy a lélek kér elébb. Fújjad már, ne papolj! Befed ez a kék ég, ha nem fed koporsó. Órám tisztességes, csak légyen utolsó. Akár farkas, akár egyem meg... Emészszem. Akár emészszem meg holló. Mindenütt fejül ég, a föld léten alsó. Ja, ez vérrivád bennem. Látod, mit tesz a papok nevelése? Legyünk, aztán induljunk. Na most akkor ki parancsol? Várjatok, várjatok. Előbb engeszeljük meg teremtőnket. Már megint. Parancsra vársz? Az úrnak 1690. esztendejébe. Mi atyánk, ki vagy a mennyékbe, szenteltessék az te neved, jöjjön el országod, legyen az te akaratod, miképpen az égben, a képben, a földön is. És kenyerünket minden napig add meg népünk ma. Ne hagyj minket kísértésre jutjunk, de szabadíts meg a gonosztól. És engedd el adósságunk, miképpen mi is megengedünk azoknak, akik népünk adósak. Amen. Adjon az Isten. Na, ebből már csak elvesz. Elám. Ezek még honnan kerültek? Jöjjenek! Csak ha embert látunk. Végünk lesz hamarost, meglássa. Ne csiripőj. Még az ördög ellen is van urusság. Csak a Kend akaratjára nincs. Csiba, te! Adjon Isten Kentek. Adjon mindünknek. A nádas adott. Jöjjenek közelebb. Lelegedjenek. Enni készültünk, ha nem is éppen ünnepi az étek. Odarag. Itt várken üzenetet. Egy kis gyükér hibázzik róla. Nem baj. Nem láttunk már embert hetek óta. A hálatot se nagyon. Eljön egy titomb. Neki ad. Az ő dolga. Na gyere! Csak nem csibegús ám ez. Ez hátán. Hátán. Valahol csak vannak emberek. Olyanok, mint Kentök. Van bizony. Valamerre. Még a nádos is többet bírt, mint ez. Merű kerültök. Messzirű öreg. Sztambulból. 12 esztendeje raboskodán. Most legalább ott mit önni. Ide, mi szél fut benneteket? Ez az otthonom. A diák az atyákat remélte. De így előbb a falunknak megyünk. Az asszonyé, meg a gyereké. A becséért. Aztán meg a bácsi várhoz, az atyákhoz. Igazából uradalmat keresünk. Ifjakkal. Meg lovakkal. Meg könyvtárral. Ifjakat okítanánk vitézségre. Én tollal. Ő meg karddal. Hát ő. Szóga. A javakat szaporítani. Uradalom. Falu. A kéne most, de nincs. Mi nincs? Uradalom. De a bácsivár megvan. Az atyáknak ott kell lenni. Még a papsajtot is levágta a törek. Akkor a faluba maradunk, az enyéimmel. Falu sincs. De, egy tanya csak van. Szögedi, üszök minden. Mi? Majd összeszedődünk. Szívós a pusztai faj. Mit mondasz, öreg? 3 napi járásra nincs egy tutat lélek. Valaki csak maradt. A holtak, meg a tarack. Se úr, se adó! Hát akkor éppen idejében gyűjtünk. Hát akkor úgy élünk, ahogy akarunk. Hát kinek élnék el? A teremtőnek! Hát kinek, te barom! Ezt üzeni, akkor így semmi, no! Hát nem látod, mit üzen? Hát nem látod, mit üzen? Hát milyen Isten az, aki gyereket pusztít? A jó Isten nem gyilkos! Gyerekeket pusztított el a becse szeme láttára.
csak a két szívük maradt meg. Két kicsi fekete gombac. És én ott voltam. Ott voltam. Bocsáss meg, uram, a sántának. Nem pogány, csak katona. Na nézd! Nesze! Nem hiszik a lélek erejét. De tőlem várják, hogy mi legyen. Ferenc atyám, segíts a cirkalmakba látnom. Csak egy jelet küldjél. Egy kis jelet. Aludj el, atyám, álmodjál, igazat láthassál. Ha meghalnak, ha születnek, nem lesz vége az életnek. Magos mennynek magassága, szól a kakas éjfél tájba. Nyisd ki, uram, szép kapudat, nyisd ki, uram, nagy kapudat. Mutasd meg szent orcádat, világolj, nagy ég. Mondd meg nekünk, te, mihez kedvünk most magunkra marad már? Uram, ki lennél? Mi lett belőletek, istenfélő magyari népe? Uram, világot győző Mátyás király. Győző? Ki itt a győző? Vigyázó tekintetem egy koron ott vala az ország fölött. S túl azon az öreg földrész szándékoztam virágzó kerté tenni. S ez lett buzgalmam eredménye. Bár tudtam, bizton tudtam, hogy ez jő. Jó pálos testvéreim előre látták. De a férfi szív mégse nyughatik. Kardélek köllött akkor is, s miattól több egy akarat. De ha volt is, másnapig se tartott. Elernyesztette a latolgatás ördöge. Nem bírta az nemesek szüve. És én szüveket nem tudtam teremteni. Elfáradt a magyar a küszködésbe, uram. Küszködésbe? A tunyaságba? Isten pökő fekete gőkbe? Voltak, akik fáradhatatlanul tették, mit gondoltak, hűséggel, mint az atyák. Voltak, mégis ide jutánk. Ez lenne a keresztjén Európa, ahol senki sem cselekszi, mit ígér. A mindenható fényétől retteg itt ma mindenki. Mi fájóbb, nincs már pálos sem magyar honban. Én, fehér hollóim, miért is nem rejtettelek el benneteket a jövendőnek? Ippek csak a jó pálosokat nem fém, kik jó atyaként vezettek, királyuk feje fölé világot adtak. De ti már azt se tudjátok, kik voltak a fehér vitézek, s mit őriztek. Bezzeg a török tudá, hogy nem Budavárával kell fejét venni a Szent Magyarországnak, hanem a pilisi nagykolostorral. Az égben is megkönnyezém. Deák volnék. Vesztünket még írni kötelmem? Maga miratám újra bátori hollóval a magyar Bibliát.
és rejtegetém az Árpádok hozta írományokat. Mi maradt az utókornak íratott könyvtárambú? Az ősi gesztákbú. Ezred évek magyar örökébű. Idővel majd megkerül. Ébredj, deák! Éltünk, kéri ezt. Mindenkor. A lelkünk rablák mostanig, alattomban, falatonként épik, ne érezze a nép, mikor pusztul ki belőle a magyari lélek. Isten mit ér a könyvekben? Azért küzdék a haza fundamentumáért, a dicső emberért, hogy idegen szívek pusztítsák? Ettől több kell. Álhatatos szűv kell. Pusztíthatatlan szűv. Egy út maradt hát. Tiszta, erős lelköket művelni. És a többit hozzá. Mindent, amit az élet kér, és még attól is többet. Álljon össze mindahány lelkes ember, s emeljen a hazafelé új boltozatot. Ezt parancsolom. Új boltozatot? Mivel tegyük ezt, dicső királyunk? Krisztus Urunkkal és az ősök tudásával. Keresd a véneket. Hozd haza Külhomból róvaírott könyvtárunkat. Hozd haza szétrablott emlékezetünk. De legfőképp az Árpádok óta legendáriumot. Emeld napvilágra a sötétbe hult magyari lelköt, s meglásd, feltámadánk. A régi hitre támaszkodjunk, felség. Az alig, ha lenne elég. Az idő mást kér. Ferenc atya mondá, a sokféle gondolat a hitetlenség fészke. Ezt néked kell látnod. Indulj. Merre? Merre induljak-e kies pusztán, nagy király? Akármerre. De vigyázz, deák, mind a szüved akarják. Éhes külországok uszulnak minduntalan. Nem ismerik az üdvöt Európában. Indulj át. Talán mégiscsak az atyákat kéne először megkeresni. A szakramentumát! Szembeszegülsz a királyi parancsnak! Kotródj, s keress igazakat! Minden ember köllötik. De most nincs kivel, uram. Csak mi maradtunk. Itt a részed. Halálmadár! Hogy te gőlni van meg? Csak telibe, aztán gyűjt ide hozzám a karóra. De a fenébe. Hogy felejtettem el? Hát a kezünkben a megoldás. A tűzmadár. A főnix, aki elég a tűzben, aztán a hanvából újraéled is örökkön örökké él. Ez? Nem érted? A tűzmadár itt fészkel. Halhatatlan! Hát minduntalan föléled és újjá születik! Ez már a legfőjebb. No. A kénköves pokolban. A föld alatt. Azért voltak, akik megmaradtak. Gádorba. Erő nem tud a török. Na, meséljen, Ken. Mirű? A vérű, a könnyekrű. Reg. Nincs szó arra. A gádorú. Mennyien lehetnek? Maroknyia. Künsenyvednek a pusztába. Mert hogy az urak jó előre elfutottak. Várnak. Hát, ha az üdő elfújja az ellen. Nincs már hunyadéjankó a magyarok közt. Jó, de... Na, gyere, körül meséljen. Ahun észen voltak, elrejtették az asszonyok. Főd alá, verömbe. Ki hogy? Megvannak! De megáll! Tudja az én asszonyom a dúgát. Na, egyédeák, aztán induljunk. Mit nem izen a jó Isten, ugye? Meg az asszonyét. Meg az! Na, gyerünk, mondd meg, deák, mi legyen, aztán megyünk az enyimek. Várj még! Kendék, hogy maradtak meg? A nádas kegyébű. Egy kis zsombékra húzódtunk. No. Ahol
aztán önni volt mit? Előre vermőtünk. Előre? Apó tudta, mit jön. Tudta. No fene. Hogy? Csak megálmodtam. Mit a vénasszonyok, he? Fogd már be. Ídes álomlátó. Csak ébren. Vár, csak én látnám, hogy merre tartsunk. Mondj valamit, öreg. Vetnik ő, fia. Így a vetnötök köl. A minden itt köles. Ez köles mag. Ez jó kis köles mag. Nekünk előbb itt követni. Honnét varázsoltad, öreg? Most inkább az eszes kész hibázik. A nem jóját. Ez aztán vagyon. A más nem. Szabadugar az volna most elé. Ez lopás, öreg. Nekem is jut föld, ugye? Mele is gyugnak, csak visszagyűjjön a gazdájuk. Hagynám. A kentők egybeülték magukat. Fősorolhatnak egy tanyát. Hallod, Sán? Te ezzel számítsz, öreg. Ezzel. Ő ettől lesz bátran. Tudj meg a vértő, Sánta. Senki házi. Mit tudsz te róla? Éppen eleget. A vermökben még maradt élet majd. Ugye? Ahol süpped a hó, ott lesz a... A másiból vetni az bűn. Aki nem tudja, tudja. Aki tudja, an nem tudja. Ez a beszédő napó. És a becsület? Királyok dolga. Igye hó, a bassza meg a szürke ló. Még ha paraszt lenne, de csak egy kaszás lé. Kezdjük, jányom. Adjék Isten sok napot, főd testébe jó magot. Ide le törődtök is, fönn az égen aradtok is. Ej. Hagyok is, viszek is, így. Osz szét, jányom. Gyere, gyere. Hozzá. Hová viszed? Nem az én világom. Tehát egy világ van. Ugyan? No, adj csak így. Mit parancsolsz, kis köles? Az ilyennek még a parancs is ajándék. Nem! Ha megörültél te! Nem! Neked nem jár! Az én dolgom! A fenét! Neked nem jár! A közösben egyeztünk meg! Nem kértünk, hogy adj, öreg? Nem is én adok. Úgy jól legyek, ha a katona fejembe értek, öreg. Külországban várják még a fegyverforgatót. Mit kéne? Arrafelé a szabad rablásra is áldás vagyok. Nem katona az olyan. Meg nem is király, aki tűri. Király. Zsoldosok, gyülevész népség, mint te. Erich Fáé. Zsoldosok, akiket Lajos király nem fizetett. Ha ellopták a kincstárat. A kincstárat? Ki mert ilyet tenni? Egy idegen. A szerencsés Slómó. Az ország aranyát? Csak szert tett az ország aranyára. És a király ezt űrte? Patakba is fújtották érte. Jó tették. Jó. Szent gyilkosság volt. Szent gyilkosság? Szent. Az egy élő igazságért. Micsoda? És miért a szalmával, vagy hogy az ördögbe hitte? Odébb futott egy házdal. No, és az élő igazság nem érte utol? Mi voltunk gyengék. Mi? Labancom ment, ugye? Nem egy országot tartott a markában. Mi? Országot? Egy tallértologató? Most figyelj rám! Jól figyelj, katona uram, ihol az élő igazság! Izsák pasát a bécsi tallértologatók bérülték Nándorfehérvárnál. A török ágyúit a... Francúz bankárok fizették,
a talján hajók vitték a török sereget a Bizánc nyakára, bánthatnám reggelig. Ha milyen világ ez? Pogóra minden! Odébb lesz a... Nincs ma istenfélő király Európában. Mert nincs bátor ember sem erre. Mert mindenki félti ezt a szaros életét. Hát nem erő papolok mióta. A lélek mindenek fundamentuma. Hát Szómó is, Mohás is, csak egy pillanat... Csak! Azt mondod Mohácsra, hogy csak? Szépapám, még térdig gázoltak a vérbe. Kezek, lábak hevertek a sárba. Lófejek, ember, lófejek! Még a papok is cafatokba vágották magukat. Az Isten séres volt elak. Véres Isten, nincsen. Mert az Úristen örök áldás, csira, élet és virágzás, nagy, siket és szent rugalma, háborútok meg se hallja. Csöndeső még mi viharzunk, békéjét nem bántja harcunk. Mert az Úristen örök áldás. Látod? Nem él. Nem az ő vétke. A miénk. Csak a miénk. Ezt honnét vetted? A naprózsától. Te szülted? Én szőttem. Mert a világ tükör. A rózsa titkos kertje néki. Hol látták angyalok hullását. Angyalok hullását? Öreg anyám hitte így a kunhalmakat. Bácska is tele van velük. Ott, ahon a föld álmodik, halom nől. Az álom is igazság. Engem nem érdekel az igazság. No. Csak... Rábízhatnánk a csomagot, mert ő olyan... Hogy elved isteni, te! No, apu... Hagyj! Eridj innen! Meggajdultam vénségemre. Nem látok már. Látod, mit szül az étetlenség? Nekem csak egyet szűj. Parancsot, aztán induljunk. Az ott van valahol. A cirkalmakban. Hagyjál magamra. Hát Isten! Izeny már végre néki. Szabaduljunk. Tudom, hogy ott vagy. Most szólj. Ha nem lennének ezek a falak, agyon nyomna minden. Pedig véres Isten nincsen. Nincsen. Deák, László király szól hozzád. Uramisten. Segítő földi karot kérném. Nagy hitű király, egy porban vergődő lélekét. Ahogy mást vél az ember, mást a teremtő. Tapasztalám, midőn a földön időn vala. A király hitét az isteni ürvbe vetém, és mégis elbukám. Legerősbb hitű. Tiszta lelkű királyunk vala, László király. Tiszta léle. Minden tett vérrel íródék, fiam. És én megundorodván a békétlenségtől bévőre, a szív pitvarába húzódám. Ottó hajtán megőrizni királyságom fundamentumát. De imákból szőtt éjjeimre véres nappalok virrattak, a világ csak kért, követelt királyi pallosom egy percre sem nyughatott. Nincs szív, ijesztőri. És én az égi üdvért elereszném a földi pallost. Éppen ez! Üdvöd erős fényet tette dicsővé magyar hont nagy uram! Elvakított a fény, s feledém, mit kér a világ. Feledém, hogy a király üdve.
országának oltalma. Míg László üdvét óvtam, feledém a királyét. Magyarhont Jézus szívéhez óhajtám emelni, közben elengedtem a világ mértékét. Vesztem mi íjképlet hitem, s bűnöm mi erényem. Szent király, ki bűntől gyötrődik? Valami végzetesen elromlott ide le a földön. Isten nevét hazugok kiáltják. A részvét igéje fosztogató kajkán lobog. Szívet mérgezők regélnek a szeretetről. Elfordult a föld az ég országától, s ebben nékem is bűnöm vala. Ezért figyelj most erős, deák! Keresd meg az Árpádok őrizte csodabaltát, és add át a magyarok vezérének. Csodabalta? Miféle csodabalta? Az élő igazságé, aki kezében tartja, igaz királlyá lőn. Elég, ha az éle megvillan, egy csapásra pusztul minden ellen, ki magyar földön áll. Fényhull minden álságra, s leesnek a szipolyok a szent korona testéről. Ezt a baltát egykoron én rejtém el. Vértől és viszálytól véltem megszabadítani a hazát, s mi szenvedést hoztam rá, ó Istenem. A balta nélkül megroppant, szolgalelkűvé vált a magyarság. Balta? Nem csak a szellem válthatja meg a magyart. Testetlen álom itt vélsz csupán. Óvó erő nélkül a jó egy napig sem él. Királyunk, Jézus urunkat imádott és baltáért kiállt. A szeretetnek tán nincs foga. Papjaink bűne, hogy feletteték a pártusz lelkű Jézust. Pedig Isten fiának ostora megmutatá. Engedni a rossznak épp oly bűn, mint oktalan vérrel szennyezni kezünk. Mind fölsedzi a szívét, ki kardot őriz benne. Királyok szent terhe, a bűnök vállalása, az összesé. De csodabalta nélkül mind elvészünk. Nem étlek, uram. Miért bízol rám így nagy feladatot? Van más, ki hall engem? Merre keresem, felség? Figyelj éberen. Imádkozz buzgó, és jelet küld a teremtő. Olyat keress, aki nem óhajtá a vezérséget. Majd az aranybalta nagyjá erőssé teszi. De ehhez az kell, hogy vezérének vallja mind. Mert ha a balta pártos ember élőn, pusztulása lészen az országnak. És van olyan, kit mindenki elfogad vezérnek? Hisz egyikre azt mondják gyenge báb, a másikra véreskező. Nincs két magyar egy hiten. Hagyd ezt most. Cselekedni védkem okán, most néked kell. Ezért jöttél vissza kínok világába, kegyes király. Szótlan nézzem, miként pusztultok? Én azt hittem, az ember csak a földön boldogtalan. Boldogtalan föld? Elfelejtét, hová küldi a teremtő a szent koronát? Magyarország a boldogok országa. Boldogok országa? Ez lenne a boldogok országa? Ez itt? Ott nem telik az idő, és nem a földön áll az ember. Ilyen volt ifjúságom. A pergament susogása, a mécsesek füstje, a kövek kopogása. Megronthatod a földi élted, honod is, de a boldogok országát soha. Én kedves köveim. Áldottak legyetek. Gyereknek lesz? Fiúnak. Egy gyerek, az vagyon. A szenvedelére szántál. De maradt. Becse megmaradt. Jány, nem marad, csak az abszalmán nyergülik. Már aki utoléri. Jól mondta apád. Karó megkötél nélkül nincs nép. Hagyd őt, hagyjuk, hogy a szívünkre köpjön. De most ne ezzel törődj. Na. Nem is nekem kell törődni. Nekem most idő kell. Hát értsd meg. Mire? Újabb rongyokra? Rongyok? Rongyok? Miféle rongyok? Nem rongyok. Gyer ide. Gyer hozzám. Gyer, no.
vissza a kunyhóba. Fázom. Öreg! Öreg! Bocsáss meg, de ki vagy te? Egy vén ember. Aki tud valamit. Egy füves ember. De amúgy, igazán. Hall lennék, aki gyógyít. Köles maggal? Amivel csak éppen lehet. Tőlem csak itt szót várnak, mégsem jutok dűlőre vele. Ha nem Istentől való, úgyis hiába. Olyat mondj inkább, ami erőt ad. Már megtettem. Adj inkább aludni. Jó kennek. Jó a lelkiismeret. Adjon az Isten! Van még hely egy morkolába. Gyűjjék beljebb. Jó kis bornyúbőr. Kell kit szolgál. És nem is régrű. Nem ember. Pedig nem nézünk ki papnak. Csöntör, te vagy? Mi? Én. Tedd meg nékünk áldomásnak. Nincsen kire tekintenünk mi Istenünk, te kívüled másra. Bár ellenünk méltókkal kikersz ostorozásra. Csak ennek. Ő is hallja. Nem játszok már élőknek, öreg. Hallgatni gyűjtöm. Ebből a faládából is csak a halál szól. Csak a keservnyög.
Segíts, főjel! Hallod? Valami vidámot a kedvemért. Hadd éljünk már kedvünk szerint. Nyomorult. Mindent árultasz. Semmire kell. No, akkor legelébb imádjunk. Az ég a földre alászálljon, az égre emelkedjön. Az egy élő igazság uralkodjon. Boldogok országa magyar honlögyön. Forogjatok, szent kerekek, forogjatok. Úgy tudtam, elhódtál. Van igazsága. Akkor mit kereső itt? Régi helyünk áldása. Vagy holt lelkek vigaszát. De most élőt kék rád bíznom. Egy kivert kutyára. A bújdosó is rang, ecsi. Rang? Ha a magyarok istenének szolgái kiebrudaltak a hazában, az rang? De Isten keze most se rövidebb. Nem-e? Ki hagyta, hogy népünk szüve férgesedjék? Ne piszkulj! Tán a fekete üdőt nem ükküdte? Elhallgass! Harsány Valád, ükapád meg bács. A volt. Hiába kínzák a papok, mégse adánékik a varatyák könyvét. Látod? Hozzánk urusokon is kegyes a sors. Ősi róvásunk a Taljánország rejti. Rót botjainkat meg a tűzhamba. De még ezt is az ég ajándékának véli. Megadatott, igaz? Tarajos táltós kendé, édes bátyám, de kendék se szurkálják már a fölhőt. Ágaboga, meg vagyunk még. De hun. Ki erdő szélén, ki pappát éve kolostorba. Mert tártos szív is búvikám az új keresztesek között. Búvik? De kinek? A haza sorsa sose azokon múlt, akik nem hittek benne. Kell még mindig tenni akar? Szembe menni a fekete üdővel? Hát nem tudja a törvényt. Vaj, ne tudnám. És méges. Méges? Meghosszabbítaná a pusztulást. Az egy élő igazság kéri. Az csak a fekete üdő kiteltét kéri. Akkor ne kínoztam magad. Feküdj ki a hóra, azt a madarak majd eltakarítanak. Azt nem lehet. Kaponya ennyi monyókot nem szolgálok. Hát kit szolgál, szédes fiam? Aki kéri, a hóta. Szegény Kód is se szegényebb, mint te, fiam. Az legalább áldást ad. Várj egy kicsit. Azt mondod, harsány vagy. Akkor neked tudnod kell, ki lehet a magyarok királya. Majd küldetik. És ha mégsem? Akkor Isten mindnyájunk erejét kéri. Most, amikor egyre erőtlenebbek vagyunk? Akkor kipusztulunk. Legalább annyit mondj, lesz-e jó királyunk. Ahogy nép is kéne. Nem csak ilyenek. De ahhoz még előbb nekünk kéne. Nincs előbb. Semmi, egy ember. Ök mindenre.
Csöpök. Zengett. Harangozott. Mint ha ájtatosságon lettünk volna. Inkább csak kesergött. Nyajgott. Az a mi ollós nótánk se volt, kutya. A szívünket melengedte. Nekem ez ér a legtöbbet. De szép. Úristen. Ezzel kellett volna törődnem. Nem ezért tettelek előre. De téged is ez tartott életben. Látod? Csak a szép segít. Olyan dalt kellett volna szülnöm, ami a szívünkbe harap. Ó, Istenem. És akkor most mind mások lennénk. Néked kéne másnak lenni, Deák. Mi lesz így belőlünk? Vademberek. Vademberek. Azok. Édes jó Istenem. Ember. Attila apánk, Etele, te lennél. Kései fiaim, kik nevemet sem ösméritek, mifélék lennétek? Rabok voltunk, de mert fia született, hazaengedett a török szultán. Haza! Haza hun otthonában raba nép. Eszenvedjük régóta. Ti vétkötök! Férfiak valátok! Ti feleltek a rabságért is! Mindenki ellenünk van. Északról a... Mindig így volt. De csak a barmokat vágja főtön az élet. Igaz. Mi sem váltunk Phoenix madárra. Valaha magunkon emeltük a világba szórt népeket. Most meg mi hódolánk istentelen rabló hordák előtt? Vakon botorkál Nimród ősapánk népe? Var, hun, kus magyar véleim, egy marék kölesért egymást marják kinyugban, akár a tetves ebek. Fiaink szüvét tépik, fejüket borba tapossák, és még nyögni sem mer. Ez nem lehet! Ezt védik kiirtani az ilyet! Segíts, nagy király! Nincs segítség. Elrejtezett a nagy égi király. Úgy tűnik, ma mást ír a föld, s mást az ég. Egyet kér jó idő. Minden rossz megértét. Az egyetlen igaz uralmáig. Nem egészen értem, nagy uram. Elég, ha tudod. Nem értheted. Nem vagy béjavatott. A ti időtökben nincs párduc lélek. Nincs királyi beavatás. Csak a veszélytő, nagy fekete üdő. Ez... Azt jelenti, végünk van? Nem a te dolgod ezzel számolni. Aki teszi dolgát, Isten kegyeltje. De a hűtelenek elveszejtetnek mind egy szárig. Magad mondád. Nem értem a világot. Elfelejtettétek, magyarok. Ki által felel idele a felső világ? El a mindenek urának adott szent kötelmet? Alig vagyunk, s egyre vakulóbb szívvel. A napnyugati világ pusztultáig sok szó részünk kevesek. De tudásunk
az egy élő istené pusztíthatatlan. S ha átok bírra bennünket? Fejetök fölé örök éjjelt hazudnak, s véritek, nincs nap. Igaz, tehát. Ezt érzem, Pévius, szüntelen, csak nem bírom kifordítani. Nem látom, mivel tehetnék. Hol karddal, hol kegyelemmel. Jézus király igazával. Megmutattam. Róma a lábam előtt érdepőtt, és mégis megfordítám győzhetetlen seregem. Mert ami uralmamban vagyon, a szeretetemben vagyon. Uramisten! Ez okán volna minden nyomorúságunk. Bűnné égett volna bennünk rabtartóink bűne. Ezért levén gyűlölködők is mindennel ellenek. Ne roskadj! A legnagyobb erőt kért segítőül. A hossz időt. Azt mondod, várjunk. Mindig csak várni. Hagyjuk, hogy pusztuljon minden tovább. Tudd, ami soron van, lebírhatatlan. És méges megkőbírni. De nem férekként. Amit megtehetsz, tanítsd meg népünket erőben várni. Magyari módon. Igazságban. Mozdíthatatlanul. Hallod, Deák? Ez nem a húzat. Még a széllel is üzen az asszony. Mint akkor. Sztambulban, az új ragokkal. Huncut fajta. Szíjós, mint a pusztai kóró. Csak szebb a virága. Még hogy a rabokkal üzent az asszony? Már vagy 5 éve, hogy kinyúvasztotta a török a gyerekkel együtt. Ez az igazság. Ha megtudja, sose indulunk el. Nekem megmondták, csak tületvétek. Azt hazudtak. Te mered a lelkedre venni a családját? Hódtakon taposó! Te rongy! Rany, mit tudsz te rólunk? Te Deják ember, a mi fajtánkról. Téged nem a pusztai szél öltöztette, te! Hát mit tettünk mi? A nagy a szájkó, mi? Hát füvet tettünk ilyet, te! Nyüles füvet! Még jó, hogy elvittem a családomat a dökkútba! Érted? Meg mögöttem volna őket! Mögény! Elég... Nem voltak ki mögötte! Elég volt! Kövess meg a szántát, te azonnal! Te is csak úgy parancsolsz, mint a török! De igényos ez a föld, nekem is! Nem, és a közös? És a közös, amit a törökti tervezünk, azzal mi lesz? Miféle közös? Csak én voltam közös, tök fej! De amit most vettök, az nem lesz a másé. A pokolba mindenki magának álmodik. Kárnak átkozóz, Deák. Igaza van. Igaza? Igaza hát. Nem köllünk. Mit tud erről? Semmit. Most az övé a világ. Nem, ez a világ, nem az övé. Csopódás, Diák. Elhatod magad. Ez az igazság. Igazság? Ez volna az igazság? Ez?
széttör követ. Halottak? Akkor ez itt mi? Mi a nem az igazság? Csak a szív templomát nem látja senki. Nem a majdiák. Az enyémet Isten égette. Érted? Az Isten. Remény. Csak mi vagyunk itt meg a falak. Mi az én jó fiam? Valóban a fekete fényben. Hallgatsz mindenek, ura. Hallgatsz. Nékem kő hát hozzád menne. Úgy is lesz hamaros. De mit tegyek a rám bizottakkal? Ennyit mondj még, uram. Én Istenem, jó Istenem, emeld rám szent orcád, fogódj hozzám, gyújtsad föl a szívemet. Ha nem láthatom az ősök titkát, akkor mind elvészünk. Vagy fiam. És még másoknak hittem. Azt hittem. Deák, indulnunk kell. Izentek, vár fiam. Szóval mégiscsak remélsz. Nem. Hát láttam. Nem megyek sehova. Édes Istenem. A fiam szólít is, hogy nem mozdulhatok. Menj csak. Én még nem vagyok tisz. Akkor én sem mehetek. Megesküdtem. Mire esküdtél? Hogy megőrizlek. Ha miért hagytam én magam elfogatni? Még abríthattam volna őket. Én nem kértem. Ferenc atya kért. Mit mondsz? A csata előtt gyóntam. És a bűnöm vett ez állapul. A gyerekeim halálát. A te életed. Istenem, te meg tőlem vártad a holnapot. Feloldalak az esküd alul. Te nem teheted. Csak egy napra. Annyi elég. Megyek is, hozok egy legényt. Egyet? Egyet. De az a haza fundamentuma lesz. Harcost faragok belőle. Te meg az eszét izmosítod. Itt várj! Ne mozdulj! Nem is mehetek. Igaz, Ferenc atyám? A mennyei harlan, húszatlan szólalék, a mennyei ajtó nyitatlan nyílalék, a gyertyák, gyúlatlan gyúladák. Gyertyák? Gyer ide, Deák! Hadd lássam a képet. Nem lássa itt senki a másikat, öreg. Dehogy nem. Odan ki? Akiken ülsz. Oda lennálnak ezred évek óta. Figyelik a szüvek világlását.
Istentelen lettem, öreg. Igaz? Imhol a teremtő. Akkor ki istentelen? Annyit se tudok, mint egy gyerek. Hm. Több kék ahon, mint tudás, fiam. A rabságban én is éreztem valami mást. Amíg a többiek aludtak, lerúgtam. Náddal meg korommal. Álság fedi a világ színét, az igazságot mind feledék, a képzelet kertje lőn honunk. Istenem, de rossz! Mennyire más lett! Pedig a mi nyelvünk olyan... Van igazsága, de... De fakó! Nincs fénye! Így nem kell a léletnek. Ne! Ha megszülted, ne hagyd el! Kicsit lisztér a lelkem, de jó szolgád lenne. Soha! Egyedül kell maradnom, öreg. Annyi minden nyom. Éget. Végy terhet magadra, és megkönnyebbet. Majd megsegíti őt az Úristen. Majd. Az a halál hite. Belefáradtam, öreg. Nem mondhatok mást. Ez a válaszod nékik is? Menj! Menj, ne is lássalak! Így lesz jó. Majd meglássam. Szubálkodjunk. Nincs itt mire várni. Minket vár a nádas. Üntet meg a szenvedés. Valamit tőlünk is kaphatna. Egy jó szót. Szerencsétlen boldogtalany. Öreg, láttad már a boldogok országát? A színét. Csak álomba látni. Valamit én is álmodtam itt. De? Félig ébren voltam, fél itten álomban. Nagy királyink szólítottak. A régi tudásról beszéltek. Valami csodabaltáró. De összezavartak. Mert nem Balál beavatott. Egy deák. Hogy lehetne? Uram, olyannak üzensz, aki azt se tudja, mi az élő igazság. Apóka, apóka, ő legalább törekszik. Más világban él. De álomhava vagyon, az új fény ideje. De nem a fekete üdő szolgájának. Jaj, Istenem, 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 vele pörlekedik, vele. Apóka, mi lesz most? Uram, te adtad, te vetted vissza az erőmet. A fekete üdőnek is ki kell telni, meg nekem is. De miért hadsz dolgon végezetlen veszni? Azt akarod, hogy az élet legyőzzön, ugye? Azt látsz, uram, amit látsz. De a népemet ne feledd, a jányomat ne feledd. Örökkön áldott mindenek, uram. Add oda neki, azt lépeges.
Ez az a csoda, Barta. És ne feledd, az álom igazság. Csak úgy feled áll, a vakvilág. Ne hallgass! Várjatok! Ezt se láttam előre. Várjatok! Hová siettök, öreg? Ha várj már, hely! Köszöntöd, öreg, álljunk össze! De nem veled. Tehát sáros a pofám, he? Alig tanem. Te! Én nem vagyok már szóba. Engem nem adott senki. Nekem nem parancsol senki. Nekem is. A magok öllenek, te! De gyorsan! Nem az enyém, nem a tiéd. A papolás nem terem, te! Mi ez? Húst hiányom, húst! Ne hallgass, te jány. Ketten maradtunk. Csinálunk egy kaibát. Te jány. Nálam lesz mit enni. Hallod? He? Na, erisz már. Te. Én te bzniomba. Na. Te nyomod, zsírkod. Te nyomba, te. Most vernyogjál. Köllesz a nyolyának. Ez köllem. Egy csapat hús, hogy éljen, de te gölj. Gyere, egyél még. Egyél még. Ott sem ültél. De belülem soha. Ez a te műved, uram. Ettől sok faltól eddig nem is láttam. Pedig ott a megoldás. Ott a magasban. Miért nem szólhat senki? Süket lennék. Te jó ég. Hová tettem az eszem? Hát az álmokat is te küldted. Igaz? Még a csodát.
meg a falakat. Ezt a baltát, vagy ez csak az élet babonája? Tiszta. Egy fúcs sincs rajta. Szép. Olyan, mint egy madár. Főnix. Ez az. Itt összegyűjni, itt. Majd ide hozzuk Becsét. Meg a többi bújdosot. Megtanítom nekik az atyák bölcsességét. Régi imákat. Meg az ékes írást is. Majd ide visik a falra. De nem, nem. Inkább a földre. De Peti akkor is köl. Vagy talán saraljunk kunyhókat? És ha visszajönnek a törökök? Vagy amazok? Jézusom! Nem lesz senki, aki emlékezzen. Csak a cél olvas majd. Uram, atyám, akkor vége mindennek. Eltűnik a boldogok országa. Hova rejtötted? Mit? A magukat? Láthattam. Ne hergedj el! Nekem nem kellett. Mutasd, mutasd, hova tetted. Kinek a vér ez? Az öregé. Te őrült. A magukat add elő nekem. Mit akarsz? Mi van? Pár magékapkat? Te! Ne! Ne! Most aztán sokra mész ezzel a nagy büdös lelkettel. Szétszórta az öreg. A fene essen bele. Széthárt. Kedves fiam. Ferenc atyám, együtt valánk valahára. Ha meg nem halunk, soká találkozunk. Mi ez a bajusz? Apám kedvére. Így kérte a vén Kovács. Ide hát ezt is lehet. Az én apám sose kért. Jobbnak látta. Hóhér volt. Átkozott, még a álmaimban is akasztott. Édesfiam, engedd el. Nem, oda vitt. Végig kellett néznem minden egzekúrát. Hogy ne féld a poklot. Én meg az ő halálát kívántam. Békétlen szívvel ő se jutott sehová. Tőlem csak ennyit ellett. Add neki. Add csak, hadd lássa. Többé nem fogod látni. Második halálra ítéltetett. Az Isten nem könyörtelen. Ez is a mi bűnünk, ugye? Az én bűnem. Csak Jézus király maradt neki. Csak ő. Én fiam. Én jó fiam. Fogadd magadba e fiú lelkét, mindenható nagyisten. Hozzád szólok, uram. És sosem hagysz el minket, és a mennyben, mint a földön, örök a te változatod. Ámen. Ó, Istenem! Itt vagy még. Az öreg? Úgy járt, mint te. A szél. A szél. Ég és föld közt vár, szegény. Várja, amit álmodtál.
A balta. Hol a balta? Ott. Beviszlek az atya országába. Ott leteszlek a paradicsomba, befogadnak az örökké valóba. Mondom, mondom én jussomra, adja meg az a nagy úristen. Engem pedig majd az Úristen őriz. Az Úristen őriz engem. Tőle hozzám minden árkom. Mert az Úristen öröm áldás. És... Az utolsó bújdos ókirály, amit még temetni se kül. Megölték. Azt hagytad! Még mindig hallgatsz! Nagy Isten, mondj valamit! Hallgatsz, ugye? Látod, öreg, nem él az igazság. Hiába voltál. Ooh.
Ki vagy? Bácsi a nevem. Adj még egy kortyot. Elsőre ennyi elég. Becsét mondtál? Azt. Van apád? Van. Nemrég gyűjt haza a töröktű. Vizet? Hol találok vizet? A csordakút erre van, a csodakút pedig amarra. Hogy nem lettem katona. Hová sietsz? Jel ide! Hadd imádkozzunk! A te bűnöd az én bűnöm. A lelked üdvösségé nyisd kaput, angyal. Verd meg, Isten, verd meg a fekete gyilkosát. Vedd vissza a szeme világát. Szomjas föld, így a vérét. Verd meg, Isten, ne ismerjen békét. Igaz? Te vagy az. Kelj föl, te istentelen! Ide légy! Ismered? Kis boldogasszony, te vagy az. Te! Ébredj! Te! Édesapó! Bocsáss meg! Nem akarom, nem! Édesapó! Ott ez virág! Ott van, te virág! Elég volt ebből! Elég volt ebből! Elég volt! Elég volt! Pusztulj, te dögevel! Gyilkos állat! A gyerekem apja! Oh.
Miféle gyerek? A szély, akit a húsomba martál. Erdekfattya! Tiéd, aki most otthon gügyög és mosolyog rám, és nem bírom nem szeretni. Nagy ég! Miért gyötörsz örökké? Miért büntesz így borzalmosan? Nem bírom! Nem bírom! Elég volt! Hozzátok gyűjtem! Vigyetek haza! Nem bírom! Nyomadtok! Ember! Megáll! Ember! Én ember! Pokorra. Pokorra való. Gyilkos vagyok. Emelje föl Kend az arcát. Miért? Emlékszik? A Kend gyereke is ilyen lett. Nyitott gerincű. Üssadjon, mint egy kutya. Azt hiszi, hogy eldobhassa az orcáját. Oda állt meg, majd másikat kap. Hogyne. Ezt itt kell levakarni. Itt bizony. Jöjjön, Kend, apám várja. Várok. Egy kevéske ugart már föltörtünk. Minden kész kell. Várjam, pont így mászott föl apád is a gádorból. Csak a mennyezetet bámulta, mert hogy nem akarták katona lenni. Aznap meglátta, ahogy a csontfüves cseréltem a gyerek hátán. Kimászott a veremből, és leborult. Én meg mellé raktam a roncsomót. Itt az embere. Túlságos atyám. Te melegítsz engem is. Rejtsd el kínjaim. Ne vétkezzem tovább velük. Elég volt. Vak voltam. Istenem. Tedd a balta mellé. A kicsi éhes lehet már. Várj. Boldoguljunk. Igazítsd meg a gönceit. Asszony nem bírja. De nem az üvé. Azok. Azok a csontjai. Ne roskadj! Isten tenyerén vagy most is. Az ember fölé köl valami. Ezért épít apád templomot? Áldozni szeretne. A boldogok országához nem költ templomot.
Minden itt van. Egész kicsi lesz. Sártéglábú. Gyógysár ez. Isten köpte. Vályogvetők köllenek. Ha nincs pejva, a fű, meg a kúró is jó bele. Jó. És szívtemploma lesz a neve. Látod, uram, mind csak maga elé néz. Hajolj közel a fűország népéhez, mert itt minden oly kicsi. Itt mindent jobban kell szeretni. Te, nagy, szent, Isten.